Általános iskolába kezdtem először klasszikus zongorát, és gimnázium vége felé pedig már elkezdtem szájharmonikázni. És hát nyilván az ilyesfajta szerelem, a gyerekkori szerelem az kitart, az megmarad bármilyen szakmai elhivatottság mellett is. De a szájharmonikából minden egyes hangnemhez külön darab van, tehát van egy jó 20 darab még a táskán maradt hátul. Nagyon kevés idő jut rá, tehát ezt mostanában inkább csak az emlékekből, a már begyakorolt dolgokból tudom folytatni. Ha havonta egy koncert belefér, annak már örülök. Tehát én átmeneti időre vállaltam ezt a szakmai feladatot, és remélem, hogy utána megint újabb lendületet tud venni a zenélés. Fél évvel ezelőtt, február 6-án volt itt az első koncert a Makári Buszkocsmában. Hogy én legyek az első, nem kell, hogy én legyek a jó. Én elhoztam otthonról a chicagói erekélyémet, amik itt a falon láthatók, fotók és plakátok, öreg hangszereket, és először csak mi játszottunk havonta kétszer, aztán jött az ötlet, hogy mi lenne, ha minden hétvégén lenne egy koncert. Hogy Oszkó Péter hogy jött a képbe, hát nagyon egyszerű volt, május 22-én fellépett velünk Páva Zsolt, dr. Páva Zsolt, újdonsült polgármesterünk. És utána az újságokból tudtam meg, hogy úgy mellesleg Oszkó Péter pénzügyminiszter is zenész és szájharmonikázik. Fölhívtam a pénzügyminisztériumot, kapcsolták az ő titkárnőjét. Ő pedig megadta Oszkó Péter e-mail címét. Írtam neki egy e-mailt, amelyben felkértem, hogy lépjen fel, és ő azonnal igen mondott. Onnan kezdve elkezdtünk levelezni, megállapodtunk az időpontba, és ma itt vannak.